Danas već ne predstavlja nikakav problem poći na izlet biciklom po peščanom grebenu. Ako iz Morahaloma krenemo, u bilo kom pravcu čekaju nas kvalitetne biciklističke staze različitih dužina. Vozeći se njima ćemo sigurno naletiti na nešto zanimljivo. Današnji cilj nam je Ašothalom. Naselje je nastalo iz salašarskog sveta, stari naziv Atok Haza znači prokleta kuća. Tu je kao muškarac pod imenom Pišta Pipaš živjela izvesna Piroška Feodi, plaćena ubica, a često je navraćao i najpoznatiji bećar mađarskih pustara Šandor Roža. Ali pre tog zanimljivog sveta pogledajmo prvu moguću stanicu našeg puta, šumu Gardjan. Ovo drveće je starije od 100 godina. Šuma nam pruža izvrsno mesto za šetnju ili čak i piknik. A kerékpárútról először a Gárgyán erdővel találkozhatunk, ez gyakorlatilag egy parkerdő, ahol pihenőhellyel, bográcsozóhellyel találkozhat az ide betérő vendég, és innen indul tovább magában az erdőben egy táblázott, kijelölt sétaösvény, valamint innen indul egy nemrégiben átadott Nordic Walking pálya is, hiszen ez a sportág is egyre népszerűbb, főleg az idősebb felnőtt korosztály körében. Emellett pedig érdemes a felfestett jelöléseket követni, hiszen ugye az országos kék túrának mennek itt szakaszai, az Árpád-házi Szent Erzsébet, Zarándok út, futát Ásotthalmon, a Mária út egyes szakaszai, így ezek úgy vannak kialakítva, hogy a hozzánk betérő vendégek a legfőbb látnivalóinkat, mint az építészeti értékeket, mint pedig a természetvédelmi területeket meg tudják rajtuk közelíteni, és el tudnak gyönyörködni ezekben a természeti kincsekben, kultúrtörténeti értékességekben. Ašothalom je naselje sa najvećim šumama na peščanom grebenu. Drveće je uglavnom sađeno jer su već od druge polovine 19. veka pokušavali vezati pesak pošumljavanjem. Oni koji žele posjetiti drevne šume pustare samo treba da pređu na drugu stranu puta. Tamo je naime spomen šuma Ferenca Kiša. Ta šuma je najstariji zaštićeni nacionalni park prirode u županiji Čongrad. Nazvali su je po Ferencu Kišu, ocu segedinskih šuma, koji je davne 1886. godine odlučio da će na tih 16 hektara ostaviti netaknutu prirodu. Šuma je od tada stvarno netaknuta. Iz te šume je nastao svojevrsni rezervat prirode. Ako ste se nauživali lepotama prirode, preporučujemo da se upoznate sa svetom Bećara. U centru stela stoji spomen kuća Šandora Rože, ispred nje stražare 4 drvene statue. Tiszán, Átokházán születtem, anyám se volt, mégis fölnevelettem. Úgy nőttem föl, mint erdőben a gomba, s betyár lettem már 20 éves koromban. Én Kuncsányi Rogár Bálint vagyok, én Ülő Sándort kutatom immár 10 éve, és 10 éve vagyok betyár, 10 éve vettem fel először a gúnyát. Módosabb betyár öltözetét viselem most, ugyebár elég sok pityke van magán a mellényen. Hát általában egyébként a betyárok fizettek akár egy pitykével, mivel ezek akkoriban színezősből voltak, és hát igen jó értéket képviseltek. Naš mladi sagovornik je vičan bećarskoj tradiciji, veoma dobro poznaje život Šandora Rože. Taj glavni bećar je u ovim predelima 40 godina bio bog i batina. Naš mladi stručnjak ga spominje kao čika Šandora. Sándor tulajdonképpen itt élt, tulajdonképpen Ásotthalmot környező 3-4 vármegyében. Itt ezen a területen érezte jól magát, és ismerte a területet úgy, mint a tenyerét. Úgy emlegeti többször is, hogy Sándor, Sándor, mint hogyha egy ilyen személyes kapcsolat lenne önök között. Igen, már tulajdonképpen személyes kapcsolatnak érzem én is, hát amit már kutattam Sándor bácsink felé, és egyébként ő is azt szerette, hogyha nem volt az a teljes neve emlegetve, hanem csak Sándorként. Legtöbbször egyébként csak Sándor bácsinak, Sándor apánknak szólították, már fiatal éveiben is, tehát már korábban is. Abban az időben, a 19. században a bácsi jelző az nem azt jelentette, mint ma, tehát akkor nem idős emberekre használták a bácsi jelzőt, hanem fiatal emberekre is, akik nagy tisztelettel bírtak. Mora da je jedan tako naširoko poznat bećar i izgledao strašno. Zamišljamo ga da je bio ko od brda odvajen, sa mrkim pogledom i da je ruku uvek držao na oružju.
ali ako pogledamo njegove portrete, to jest opise na poternicama, ispada da je bio sasvim drugačiji. Nem egy olyan magas ember volt egyébként, mint ahogy gondolnánk. Ugye őről még nem fekete-fehér fénykép készült, hanem csak daguerreotípia. Hát ez a daguerreotípia egyébként elég sokat csal. Azt gondolnánk, hogy ő egy ilyen fekete vajszú, fekete szemű, szúrós szemű ember volt. Nem ez volt. Itt egyébként látodunk egy személyes leírást is. Ez akkor készült, amikor 40-42 éves volt. Ekkor azt írják róla, hogy szőke bajszú és szőke hajú, és halvány szürke szeme van. Érdekes egyébként, hogy társaságban olyan húzockodó volt, tehát úgy meghúzta magát, ő általában csak a hallgató ember volt. Ova izložba je zanimljiva jer su meštani skupili puno originalnih dokumenta i predmeta iz tog doba. Osim portreta drugog poznatog večera, Imrea Veselke je tu i slika majke Šandora Rože. Možete pročitati izveštaj Janoša Damjanića o tome kako su se herojski borili bećari u bitci kod Lagendorfa. Ima tu i poternica, iskaza svedoka i autentičnih odela. U spomen kući je napravljena jedna ćelija u kojoj doveka sedi voštana kopija velikog bećara. On je tvrdio da dobrim ljudima nikad nije naudio, ali se ipak uz njegovo ime vezuje skoro 60 krivičnih dela i 30 smrtnih slučajeva. Živeo je 65 godina, od toga je 15 proveo u zatvoru, gdje je preminuo. Umro je 1878. godine u Samošujvaru. U Ašotalomu, osim ove izložbe uspomenu na bećare, čuva i jedno drevno drvo. O ovoj topoli, koja se stara više od 200 godina, se smatra da se u njenom hladu zaustavljao Šandor Roža sa svojom bandom. Zato su ga i nazvali po njemu Ružino drvo. Bizonyára már Sándor bácsi idejében is egy igen méretes fa volt. Akkoriban így használták egyébként jelfaként is, tehát ostorokat, fokosokat aggattak rá, esetleg különféle színű szalagokat, amivel megmutatták egy bandatagnak, hogy milyen messze van onnan egy társ, vagy esetleg a hatóság. Abban az időben egyébként ez volt a főút, tehát konkrétan a főút mellett volt ez a fa. Sándor egyébként egy kis, vagy talán egy-két bandatagja is kifejlesztett egy praktikát ehhez a fához kötődően is, hogy ahogy a pandúrok utána eredtek és lovagolt be a lovával az erdőbe, ő valamelyik ágon felkapaszkodott, aztán felmászott a fára, a pandúrok pedig az üres nyergű lovat ugye patkonyom alapján kergették befelé az erdőbe. Balint nije samo dobar poznavalac tradicije bećara, nego je vešt i u baratanju bičem. Koristi dva biča, baš kao nekadašnji bećar od peščanog kraja. Posle spektakularne predstave sa bičem, nastavimo naš put kroz šumu prema Baji, da bi se zaustavili pored ove lepe sakralne građevine. Meštani ga po investitoru nazivaju Bach kapela, a korišćena je sve do 1980. godina. Nazvan je po Bernardu Bachu, poslaniku i industrijalcu iz Szegedina, osnivaču mlinarske industrije u tom gradu. Két története van ennek a kápolnának, az egyik a monda, a másik pedig a valóságos története, hogy először a mondát mondom, hogy azt mondják, hogy a fia Otto, hogy itt egy vadász baleset következtében, hogy itt halt meg. És akkor ennek emlékére építette Vak Bernát ezt a kápolnát. Na most ez nem födi a valóságot, mert a fia az a Szegedi Klinikán vakbél műtét következtében halt meg, ugyanis nem tudták az orvosok, hogy vérzékeny és tulajdonképpen elvérzett. Na most a másik hitelesebb dolog az az, hogy mivel itt ők vadásztak, tehát az akkori vadásztársasággal, itt fölállítottak először egy keresztet, és akkor jött az ötlet, hogy itt építenek egy kápolnát. És hát ez a kápolna fölépült, 31-ben szentelte föl Glattfelder Gyula püspök úr.
Kapela se spominje i kao kapela Svete Jelisavete, posvećena je Svetoj Jelisaveti iz kuće Arpad, jer je žena investitora također bila Jelisaveta. Preporučujemo da se pogledaju kipovi na oltáru. Szent lelket, mivel hogy lélek, legtöbbször galambalakjába. Na most a Mózes könyvébe, az Ószövetségbe viszont létezik ez, hogy az Ábrahám 3 angyalt lát vendégül, ami utána kiderül, hogy ott a Szent Háromságról volt szó. Az ortodoxok egyébként az ikonosztázon mindig 3 férfiként ábrázolják a Szent Háromságot, de az festmény, ikonosztáz. Tehát szinte mondhatom azt, hogy a világon egyedülálló, és sehol nem hallottam, nem találkoztam vele, hogy így szoborok alakjába ábrázolják a Szent Háromságot. Završili smo veliki izlet u Alšot-Halomu. Možemo ga ponoviti skoro u svako godišnje doba. Tokom izleta treba samo dobro otvoriti oči, udisati i zapamtiti sve što nam nudi šuma, pustara i uspomene iz davnih vremena.